Kedves hallgatók, nézzük meg az óvoda minta készítését az óvodai alapsokaságból. Előttünk van a kiérműködő feladatellátási helyek táblázat, mint látható, és ebben a táblázatban kell nekünk az óvodákat leszűrnünk első lépésben. Hát ezt tegyük úgy, kényelmi okokból egyelőre a nézetet átkapcsolom úgy, hogy a fejlét és a sorok láthatók legyenek, tehát az óvodákat kell leválogatnunk. Most ez van egy oszlop, amelyik ezt lehetővé teszi. Nézzük az oszlopokat. Itt találják meg az óvodai nevelés, az AR oszlopnál az óvodai nevelést. Ugye ahol X van, ott van óvodai nevelés, ahol nincsen X, ott nincsen óvodai nevelés. Tehát nekünk le kell szűrni listából azokat, ahol van óvodai nevelés. Bekapcsoljuk a szűrőt, és a szűrőnél megadjuk azt a feltételt, hogy azokat szeretnénk látni, ahol X van. Így a listánk, ez egy szűkültett lista lesz, mint látható itt a bal oldalt 4669 rekord van ebben a szűkített listában. Ahhoz, hogy ezt önállóan tudjuk kezelni, én javaslom, hogy ezt tegyük át egy új munkalapra, mert mindaddig, amíg ez így szűrésként van jelen, bármi történhet, véletlenül belekeveredik egy általános iskola vagy középiskola. A legegyszerűbb talán elmenni az EN oszlophoz, ez az utolsó oszlop, mint látszik, utána az EU oszlop már adat nélküli, és akkor lemegyünk az utolsó sorig, a szűrt listának az utolsó soráig, ami a 13.692-es sor, mint látható, és akkor az EN oszloptól, ugye, és a 13.692. rekordtól kijelöljük a táblázatot. De ezt úgy szoktuk csinálni, hogy rákattintok a bal oldalt a Ctrl és a Shift-re, ezt nyomom, és közben ezt a kettőt nyomom, közben a Home-ot megnyomom. És akkor a kijelölés majdnem teljes értékű lesz. Nyilván itt az ablaktábla elrejtés miatt egy kicsit korrigálni kell, és a nyilakkal elmegyek balra, így az első oszlop is kijelölésre kerül, és a fölfele mutató nyíllal pedig elmegyek fölfelé, és ugye a címsor is kijelölésre kerül. Tehát elvben most ez a leszűrt 4669 intézmény van kijelölve. Ctrl-C-vel kivágom őket, és egy új munkalapra beillesztem. Nézzük ennek a sikerességét. Ha jól sikerült, akkor megtaláljuk a legutolsó rekordnál a 4669. 4670 rekord, ez kitűnő, hogy az első sor az oszlop neveket tartalmazza, tehát az tulajdonképpen nem számít bele az óvodák listájába. Itt valójában 4669 darab óvodai feladatellátási hely van kiválogatva. Szuper! Most már csak az a feladatunk, hogy ebből a 4669 intézményből kiválogassunk 100 darabot, ehhez egy véletlen számot fogunk generálni. Megint elmegyek az utolsó oszlopig, és itt az EU oszlopba fogom a véletlen számokat generálni. Megint azt csinálom, hogy lemegyek az utolsó rekordig, ami 4670-es rekord, és az EU oszlopnál leteszem a kurzort, ugye ez a 1670. sor, és az EU oszlop, ez van most jelenleg kijelölve. Ide fogom beszúrni ezt a függvényt, ami véletlen számot generál. Függvényeknél keresek rá erre. A legegyszerűbb ilyenkor azt tenni, hogy beírja a kulcsszót, hogy véletlen, a keresésre kattint, és akkor azokat a függvényeket, amik tartalmazzák a véletlen fogalmat, az megjelennek. Hát a három függvény közül a legegyszerűbb az a vél függvény, ami nullánál nagyobb, vagy azzal egyenlő, és egynél kisebb számokat ad. Egyenletesen elosztottan, tehát a 0 és az 1 közötti számoknak egyenlő az esély, hogy bekerüljenek a kiválasztott, tehát a véletlen számok körébe.
a kisorsolt véletlen számok körében. Oké, nyomok, és akkor a függvényről még annyit tájékoztatásul olvashatok, hogy ennek a függvénynek nincs argumentum, tehát nem kell semmilyen paramétert beállítani a függvénynél, ez csak ennyi önmagában működni fog. Most ha ezt lekattintom, akkor látható, hogy generál egy véletlen számot, amit, ha jól látom, akkor 2, 4, 6, 8, 9 karakterrel jelenít meg, de hát ennél ugye, ha a tizedeseiket növelem, akkor újabb karakterek jelennek meg, tehát ez valójában egy sok karakteres szám. Csak azt kell elérnünk, hogy az összes többi sorra vonatkozóan is legenerálódjuk, tehát az egész oszlopban megjelenjenek ezek a véletlen számok. Ez azt hiszem, hogy kijelölöm, egy Ctrl-C-vel kiválasztom, másodszor csak kiválasztom a függvényt. Ilyenkor az Excel a függvényt veszi fel, nem az diszkrét adatot, azt is, de a függvényt veszi fel. És én most a függvényt akarom másolni. Majd a fölötte levő cellára állok, nyomom a Shift-et és a Ctrl-t bal oldalt egyidejűleg, és közben a fölfelé mutatónyira rákattintok. És akkor, mint látható, a teljes oszlop kijelölésre kerül, és ezek után a Ctrl-V-vel beszúrom a véletlen számgeneráló függvényt. Akkor innentől kezdve a 4670. sortól kezdődően van egy véletlen számunk egészen az első sorig. Hát az első sorban ez értelmetlen, tehát itt ugye egy oszlopnevet adok, véletlen, ennyi lesz az oszlopnév, véletlen szám, és amint látják, abban a pillanatban a műveletet végzek, beírtam egy oszlopba pár szót, abban a pillanatban a véletlen szám újra legenerálódik. Figyeljék meg, hogy itt van ez a 0,714-el kezdődő véletlen szám, és mondjuk az EN oszlopba beírok egy pontot, majd Enter nyomok, és abban a pillanatban megváltozik a véletlen szám. Ez lehet zavarkeltő, és problémát okozhat sorbarendezésüknél, úgyhogy ezen tudunk segíteni úgy, hogy kitörlöm akkor is egyébként újra generálja a véletlen számot, tehát a 049 057-re változik. Ugye ezt elkerüljük, ezért azt érdemes csinálni, hogy lemegyünk a táblázatnak az aljára, kijelöljük az utolsó véletlen számot, majd, ahogy az előbb csináltuk, a Ctrl és a fölfele, Ctrl és a Shift egyidejű nyomásával, bal oldalra kiszökeljük ezt, a fölfelé nyíra kattintunk. Ekkor kijelölődik az egész oszlop, és ezt egy Ctrl-C-vel ezt az oszlopot másolásra előkészítjük, majd az EP oszlopba bemásoljuk a tartalmát. Fontos, hogy a bemásolás az úgy történjen, csak az adatot másoljuk be. Most azért vannak ilyen sténkek, nem tudjuk megjelentő a számot, túl szűk az oszlop, de ez most itt nem érdekes, mert mindjárt kiszélesítem az oszlopot, és akkor meg fog jelenni. Tehát a beillesztésnél csak az értékek beillesztését válasszuk, tehát egy olyan beillesztési formátot csak az értékek, a számértékek kerülnek be. Így, és ez esetben, ha összehasonlítják, akkor látják, hogy ez a véletlen szám, az EP oszlopban van, ez már egy diszkrét konkrét szám, itt pontosan láthatják az értékét a fejlécnél. Míg az EO oszlopban egy függvény van, ami újra és újra meg fog változni, mert ki van adva rá az adatfrissítés parancs, és ezért bármilyen változás történik az Excelben, az Excel lefutatja az újraszámolás procedúráját, és annak keretében újra számolja a véletlen számot. Innentől kezdve, tehát mi az EP oszloppal dolgozunk, kerüljük mindig adatbázisok esetében, táblázatok esetében, hogy azonos neve legyen két oszlopnak, ezért ezt nevezzük át ezt az oszlopot, véletlen szám, és ez ugye fix, tehát egy fixált szám, ami már nem fog változni. Most már innentől kezdve nem kell más tennünk, mint azt, hogy az EP oszlop mentén folyamatot és sorba rendezzük az elemeket. Sorba rendezésnél látszik, hogy ugye a növekvő sorrendben kerültek a véletlen számok, ezzel nem változik a sorba rendezettséget, pont emiatt véletlenszerű lesz, mert a véletlen számok azok a véletlen esetőségeket jelentették itt meg. Ma már csak az a dolgunk, hogy a rekordok közül kiválasztjuk az első 100-at, itt vannak a rekordok, és akkor
ebből kiválaszthatjuk az első 100-at, vagy töröljük ugye a többit. Hát talán kiválasztást javaslom, mert ha valami miatt mégis módosítani kell, újra kell csinálni valamit, akkor azért akkor megvan mindig az alapsokasság is, ezért az alapsokasságnak kell dolgozni, mert például ki kell számolni, hogy a teljes magyarországi óvoda intézményrendszerben, ebben a 4669 intézményben mennyi a férőhelyek átlaga, akkor ugye ahhoz kell az teljes lista. Ha most kitörölném a 101-nél nagyobb rekordokat, akkor elveszteném őket, és velük nem tudnék dolgozni. Tehát ezért célszerű ezt kimásolással generálni, hát annyi, hogy szépen el kell indulni lefelé, és kijelölni azokat a rekordokat, amelyek a távlatnak a végéhez. Ez a véletlen szám, ez meg legyen benne. Kijelölöm az első oszlopot, és akkor a shiftnek a nyomása mellett megyek lefelé, hát ez egy kicsit túl ment, úgyhogy följövök így, majd 200, 23, 85, és akkor itt már csak a lefelé nyílva szépen elmegyek a 101-ig. Ugye azért 101 intézményt választok, mert az első sor az a fejlét, az adatok neve. Tehát ha 100 intézményt kell kiválasztanom, akkor 101 sort kell kiválasztanom, mert az első sor az nem óvodát tartalmaz. Oké. Egy Ctrl-C-vel készülök egy másolásra, és akkor azt beteszem egy új munkalapra, és ha minden igaz, akkor itt nekem 100 darab intézményem van, ugye ez összesen 100 rekord, mert az első sor az nem az. Megnézem, hogy az adatokkal tudok-e majd dolgozni, azt nézem, hogy ugye itt van az óvodai férőhelyek szám, és úgy látszik, ez az adat majdnem mindenhol megvan. Néhány intézmény nem szolgáltatott adatot, hogy valamilyen oknál fogva nincsen adata. Elképzelhető, hogy például ezek az intézmények igazából valami az óvodai infrastruktúrában mondjuk egy tornaszobát jelentenek, ahol nincsenek személyadatok, vagy létszámadatok rögzítve, de lehet, hogy egyszerűen az adatszolgáltatás elmaradt, ha ez törvényi kötelezettség az óvodáknak. Hát lényeg az, hogy a feladatot végre tudtam hajtani 100 intézmény válogatva, és meg tudom nézni esetleg azt, hogy akkor hány olyan intézmény van, ahol a férőhelyek miatt nincsen adatom. Ez esetben az ügyes cellás adatokat nézem meg, vajon hány olyan intézmény került a mintában. Hát úgy látszik 5 olyan intézmény került, amelyiknél nincsen, nem lesz nekem férőhely számadatom. Ezek azok az intézmények. Jó, hát ennyi a feladat, ez egyfajta megoldás, másfajta megoldások ugyanígy elfogadható. A lényeg az, hogy ha a következő feladatban számításokat kell végezni, akkor ezzel a 100-as listával tudunk dolgozni tovább. Annyit mondanék, hogy ha adódik olyan feladat, hogy ezeket az óvodákat, ezt a 100 intézményt tegye fel egy Google térképre, akkor ez csak akkor lesz megvalósítható, ha a feladatellátási hely irányítószáma, a település neve, pontos címe az rendelkezésre áll, tehát ezeket az adatokat mindenképpen el kell vinni ahhoz, hogy tehát nem válogathatunk le úgy a mintába óvodákat, hogy azoknak hiányzik a irányítószám, a település neve és címe. Ezen kívül a nevét is érdemes az intézménynek megőrizni, mert akkor a Google térképen, ha egy intézményjelölő ikon fölé megyünk, akkor megjelenik az intézmény neve, ellenkező esetben csak a címe, az intézmény esetében az intézmény név az egy fontos adat. Jó, és mint látják, így sikerült megőriznünk az integritását az oldalazonosítónak, tehát ez az adat, ez továbbra is szövegadatként van tárolva, balra van igazítva, még ugye a számadatok azok jobbra vannak igazítva, az eredeti formátumban vannak megőrizve az adatok, tehát a sorszám feladatot és sorszám is itt látható szövegtípusú adatként van tárolva. Tehát ez az adatintegritás, az adattípus nem módosult mint a választás során, ez is egy fontos
egy sikere ennek a módszernek. Egy másik módszerben lehet, hogy megtörténhetett volna, megtörténhet, hogy megváltozik az adatnak a típusa, és akkor már az adatbázisokban nehéz lesz feldolgozni, nem használható összekapcsolásra, vagy bármi egyéb probléma adódik benne. Köszönöm szépen a figyelmüket!